Jó napot kívánok! Nagyon-nagyon szépen köszönöm a meghívást. Az előadás címét olvashatták a felvezetőbe, és itt már többször is mondták, de vajon hogy jutottunk ide? Tehát, hogy történt az, hogy az elmúlt évtizedekben egyre több helyen látjuk a hulladékgyűjtő edényeket, a csomagolás mindenhol ott van velünk, most már otthon szelektíven gyűjtjük, először csak egy edénybe, most már 3 edénybe, most már aztán hamarosan az edény méretét is otthon növelnünk kell, a végén pedig az is lehet, hogy mi magunk fogjuk otthon újra feldolgozni, nem tudom, hol a vége. De hogy jutottunk ide? Tehát mi zajlott az elmúlt 60 évben körülöttünk, hogy ide jutottunk? Nagyon röviden, Győrből jöttem, Széchenyi István Egyetem, és a szállítási csomagolásokat vizsgáló laboratóriumban dolgozok 8 magammal, ez egy akkreditált laboratórium, 1985 óta, Európa egyik legnagyobb ilyen jellegű laboratórium, ami kimondottan azzal foglalkozunk, hogy a szállítás során felmerülő fizikai, mechanikai igénybevételeket reprodukáljuk idealizáltan, hogy megvizsgáljuk, hogy mi az a minimálisan szükséges védelem egy termékhez, ami a célhelyre való eljutás során szükséges az áruvédelemhez, vagy a környezetnek a védelméhez, ha veszélyes áruról van szó. 65 országban vannak ügyfeleink. Tehát főként az északi féltekéről, ilyen 3-4 ezer az ügyfélkörnek a nagyságrendje, és hát mindenféle csomagolást vizsgálunk. Tehát el sem tudják képzelni. A mentorom azt mondta, amikor én oda kerültem 99-ben, és megkérdeztem, hogy tanár úr, mit vizsgálunk itt igazán, és azt mondta, hogy Jézuskától géppuskáig mindent. Mindent. Tehát mindent csomagolunk. Gyakorlatilag mindent csomagolunk. Zöldeket is csomagolunk, zöld csomagolásokat is vizsgálunk, és hoztam is néhány példát. Tehát ezek zöld csomagolások. Igen, jól tetszenek látni, zöld a színük. Tehát úgy zöldek, ahogy pont így látjuk, hogy zöldek. És ugye néhány professzortársam szoktam mondani, hogy akkor zöld energia, akkor az hogy is zöld, nem is az a színe. Hát itt most egy picit tévedésben vagyok, mert tényleg zöld a színe. És hogy ténylegesen zölde, azt majd önökre bízom, hogy eldöntsék az előadás végén. Remélem, hogy nem fognak csalódni. Külön kérték, ne legyenek szakmai részletek, de elnézést kérek, egy diát muszáj volt, hogy a későbbiek tekintetében érthető legyen az előadás. Alapvetően a csomagolási rendszerek 3 szintből épülnek fel. Ezeket magyarul úgy hívják, hogy fogyasztói csomagolás, gyűjtő vagy mestercsomagolás, és a szállítási csomagolás a legnagyobb kategóriája. Az angolul ez főként ugye primer, szekunder és terciér csomagolásként szoktak hivatkozni. A lényege az, hogy ahogy látjuk, hogy ahogy inkább megyünk a termék közelébe, a funkció is megváltozik. Tehát a csomagolásnak a védelmi funkciója átalakul egy marketing és reklám funkcióvá. Jó van ez így, nem az én dolgom eldönteni, ez tény. Na de mi történt az elmúlt 60 évben? Az elmúlt 60 évben azt látjuk, a kék oszlop az elsődleges csomagolás, tehát ami a termék közvetlen fogyasztói csomagolás, a sárga oszlop pedig a másodlagos és a harmadlagos. Azt látjuk, hogy a tömegarányát tekintve gyakorlatilag megfordult teljesen a rendszer, tehát ameddig mondjuk 60 évvel ezelőtt főként elsődleges fogyasztói csomagolásokat alkalmaztunk, ma már jellemzően tömegarányát tekintve a másod- és harmadlagos csomagolás az, ami viszi a prímet. Mi történt? Ömleszthető anyagokból egyedi árukká alakult át a rendszer, és szállítunk. Hihetetlen mértékben szállítunk. Tehát a 60-as években, ameddig azt láttuk, hogy a Veszprém közelkörzetből érkezik az áruknak a jelentős része, addig ma már ez lehet, hogy Kaliforniából érkezik, vagy Spanyolországból, vagy Kínából. Na de nem csak a tömeg az, ami mérvadó, hanem a térfogat is, majd mindjárt fogom pontosítani, hogy miért. Hogy vajon térfogatában mit jelent ez? Hiszen nyilván tudjuk, hogy eltérő fajsúlyú csomagolóanyagokról van szó, ráadásul azt is tudjuk, hogy valamelyik nagyon nehéz, valamelyik nagyon könnyű. Na most itt 1980, de inkább itt 90-et kellett volna írnom, azelőtt jellemzően térfogatában is a fogyasztói csomagolás volt az, ami az összkibocsátásnak a nagy részét elvitte. Ezt tanítjuk ma az egyetemen. Tehát aki logisztikát tanul, vagy közlekedésmérnöknek tanul, vagy gazdálkodást, menedzsmenten, az azt fogja tanulni, hogy standardizált méretekben gondolkozunk, moduláris rendszerben gondolkozunk, a létrehozott infrastruktúránkat, szállítójárműveket, űrszelvényeket
Modulárisan használjuk ki, 800x1002-es rakodólap, jármű összevény mérete 2,4 méter, pont annyi férjen bele, pont úgy férjen bele, a rakodólapon egyenletesen osszuk ki a csomagokat, kötésbe tesszük, és homogén rakományokat képzünk. Én mai napig ezt tanítom. Ennek ellenére a 90-es években a konyakos megy, az bekerült a díszdobozba. A szaloncukor bekerült a díszdobozba. Ezt úgy hívják, hogy marketing térfogat a szakirodalomba. Önök emlékeznek rá, de a diákjaimnak azért részletesen el kell magyaráznom, hogy az első GH198-as Ericsson mobiltelefon az egy akkora dobozba érkezett, mint manapság egy laptop. Miközben a telefon nem volt sokkal nagyobb, mint a jelenleg használt Apple telefonok. Meg kell jegyeznem. Nem volt sokkal nagyobb, vastagabb volt, de egyébként kisebb volt. 2020 után azt látjuk, hogy ez a marketing térfogat átalakul szállítási térfogattá, és hihetetlen mértékben megnövekedik a gyűjtőcsomagolásoknak a térfogata. Ez az, amikor kis dobozban, nagy doboz, mint a Matjóska doboz, Matjóska baba, tehát kis doboz, közepes doboz, nagy doboz, még nagyobb doboz, és akkor a fene tudja, hol van ennek a vége. Ez egy paradoxon. Azért, mert 60 éve foglalkozunk az optimalizálással. Tehát a mérnöki szempontból és gazdálkodástudományi szempontból azzal foglalkozunk, hogy a meglévő járműparkunk, szállítóeszközeink a lehető legjobb mértékben legyenek kihasználva szállítóképesség és teherbíró képesség szempontjából. Tehát a 24 tonnás járműszerelvény 24 tonnát vigyen maximálisan. Ha 93 köbméter a konténernek a mérete, akkor maximálisan megtöltsük. Tehát optimalizálunk folyamatosan. Mit jelentett ez? Eltűnt a kólásüveg. Eltűnt a gyerekkorunk kólásüvege, fantásüvege, sörös üvege, és lett belőle egy PET palack. Miért? Mert akkor a 24 tonnából 23 tonna Coca-Cola, 1 tonna polietilén teraftalát. Addig pedig 8 tonna üveg volt, és 16 tonna Coca-Cola. Logikus. Akkor miért van ennyi csomagolás körülöttünk? Mert a volumen, a kibocsátás kezdett el növekedni. Tehát egyszerűen olyan mértékű áru mennyiség került a boltokba, és ez ráadásul növekedő szállítási távolságok mellett érvényes, hogy végeredményben az összvolumen az egészen elképesztő mértékeket öltött. Mindjárt fogjuk látni. Így lett az, hogy az Ericsson GH198 dobozából egy ilyen kis picurka, a telefonnál alig nagyobb csomagolásban kapjuk meg a telefont a végén a boltba, majd ki fogok rá térni később, amit gyakorlatilag nem is nagyon tudunk visszatenni a dobozába már. Tehát ha vissza akarjuk tenni a telefont és le akarjuk zárni, akkor azért a családok a többségét igénybe kell venni hozzá, hogy ez sikerüljön. Nem erre a diára számítottam, sajnos nem látom a következő diát előre, elnézést kérek, nem baj. Nyilván vizsgálni kell darabszám alapon is. Tehát, hogy ténylegesen egy termékre mennyi csomagolás jut. Vizsgáljuk a tömeget, a térfogatot egy darabszámba. Azt látjuk, és az nagyon beszédes, hogy 2024-ben egy darab termékre átlagosan hány darab csomagolás. Tehát kicsi, nagy, zacskó, tasak, térkitöltőanyag, doboz. 3,2-4,2 darab csomagolás. Tehát a diannás cukorkából, amit egyedileg csomagoltunk, még az én gyerekkoromban, vagy a almás faládától eljutottunk oda, hogy egy Jonathan almát is képesek vagyunk átlagosan 3 darab csomagolással ellátni. Ennek a fő oka egyébként az elkereskedelem, és a szállítási távolságnak a növekedés, és a szállítási láncnak a komplexitása. Minél több helyen rakom át, minél többször csomagolom át, minél bonyolultabban juttatom el, annál nagyobb védelmi rendszert kell mögé társítanom. Hiszen visszafelé, úgy hívják reverse logistics, az egy hihetetlen költséget és bonyolult feladat lenne. Azaz törekednem kell arra nem csak a szükséges minimális védelemre, hanem minimalizálnom kell a kockázatát az árukár bekövetkeztének. Erre a diára számítottam az előbb. A globális következmény, hát az lett, tisztelt hölgyeim és uraim, hogy nagyságrendileg például a műanyag felhasználás sok tekintetében a csomagolóeszközöknél 50-szeresére nőtt a kibocsátás. Tehát hagyok időt megemészteni a számot. 50-szeresére. Tehát nem 5-szeresére meg több lett, hanem 50-szer lett több. Na most gondoljunk bele bármibe, ami 50-szer több otthon a lakásba, vagy a kocsiba, vagy bárhol a világ, vagy a zsebünkbe.
A kivétel a pénzről van szó, mert azt én is szívesen elfogadom, főleg a bankkártyámban, vagy elektronikusan, de gondoljunk bele mennyiségében, ez egészen elképesztő dolgokról van szó. Ha strukturálisan nézzük, akkor az azt jelenti, hogy az összkibocsátási volumenünknek 45%-a, itt a talán jól olvasható, a flexible plastics és a rigid plastics, az a hajlékony fagyú és a merevfajú csomagolóeszközöknek általában együtt szoktuk a statisztikában, csak ez szakági statisztikát különveszik, 45% körül van a műanyagnak az aránya. Látjuk, hogy egyébként a papír a legmagasabb. Ennek az az oka, hogy a szállítási csomagolások közel 2/3 papír. Majd rá fogunk térni, hogy miért. Ha egyébként egy picit visszagondolkozunk az optimalizációra, akkor arra jöhetünk rá, hogy mert könnyű. Tehát ugye, ha tömegében könnyű, akkor fajlagosan az egy termékre jutó csomagolásnak a tömege az alacsonyabb lesz. Ha az alacsonyabb, akkor az árutonna kilométerre fizetett tarifadíjam is alacsonyabb lesz. De azért néhány számot ide felírtam, hogy azért értsük, hogy mi is van mögött. 600 milliárd darab zacskó. A feleségem így szokta mondani. Államvizsgán polietilént tasaknak hívjuk. 600 milliárd darab zacskó. 180 milliárd darab alumíniumos doboz. Ezek a számok vannak mögötte. Tehát az, hogy mi csomagolunk, az az össz CO2 kibocsátásban a becslések szerint 3,4% a össz CO2 kibocsátásban. Most ebben nem megyünk bele, hogy ez jó mértékegysége. Tehát ezt látjuk, ebbe az irányba megyünk. Hát aztán megvannak a csodafegyverek, tehát hogy zöldek legyünk. Tehát most már azért kezdtük azzal, hogy kerestünk logókat. Most a logók megvannak. Most már zöldek is a logók egyéb. Tehát hogy egy ideig, amikor elkezdődött ez a logó mizéria, akkor még fekete volt, most már zöld a logó. Tehát, hogy asszociálni tudjunk arra, hogy valami zöld dolgot csinálunk. Aztán rájöttek arra, hogyha körbe mennek a nyilak, mert egyébként már 20 éve körbe mennek a nyilak a logon, akkor hívjuk körforgásosnak. Én ide írtam tegnap előtt este, hogy zöld körforgásos. Ezt még nem láttam, de vélhetőleg ez lesz majd a következő, hogy zöld is és körforgásos, és akkor nyilván zöld körforgásos lesz. Megjegyzem, hogy ez az a 3 rendszer, amit úgy mondunk, hogy zöld. Azt mondják a laikusok, hogy zöld, tehát hogy körbefordul, és van logója. Ténylegesen, ami körforgásos, tehát újra használok valamit, itt az itteni korosztálynak ezt nem kell bemutatnom, tehát mondjuk a 70-es évekbeli üvegpalackok, az ma már ténylegesen az összvolumen 10% alatt van. Az iparban egy kicsit több, a fogyasztói piacon kicsit kevesebb, a fogyasztói piacon 2%. 2. De majd rá fogok térni. A másik nagy csodafegyver az az újrahasznosítás, tehát hogy újra fogjuk hasznosítani a már legyártott anyagot. Tételezzük fel, hogy igen. Ez most jelen pillanatban az összkibocsátás tekintetében globálisan 40-50% környékén van. Az Egyesült Államok egyébként a legjobb. És akkor a legújabb csodafegyver az a biodegradábilis műanyagok, tehát hogy majd le fog bomlani. Tehát olyan műanyagokat fogunk gyártani, amik le fognak bomlani. Most megjegyzésként odaírtam, 1920-ban találták ezt ki. 1923, Pasteur intézet. 1923. 1990-92 környéken a PL, ez a politeis, nyilván most már ezért ismert a kollégák számára, megjelenik a piacon. 2003 óta tömegesen áruljuk ezeket a csomagóeszközöket. Ha valaki csak a politeisabból gyártott csomagóeszközök statisztikáját nézi, akkor egy radikális növekedést lát. Ha csak azt nézi. De az összvolumenhez képest ez nem éri az 1%-ot sem. Nem véletlen. Tehát 92-3-tól, az most sok év, 30 év alatt oda jutottunk, hogy már a 0,5%-ot elérjük. A felet. A műanyag 1970-től láttuk, hogy 50-szeresére változott. És hát most már vannak új logók is egyébként, hogy már az egész föld körül forog, körbe-körbe. Aztán, hogy most ténylegesen hova fordul körbe, az egy nagy kérdés. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, van, ahol tényleg körbefordul.
Az iparban forognak ezek a csomagolóeszközök. Mindenki látott már rakodólapot, ládát, üveget. Az amforát direkt én raktam föl egyébként. Ezt nemrég bányázták ki valahol Róma mellett egy ásatáson, és az Indexen volt, vagy nem, Telexen volt egy cikk, hogy találtak új amforákat. 2000 éve forog. Elmondom, hogy miért van az iparban körforgás. Mert tudnak számolni. Tehát egyszerűen tudnak számolni. Tehát ott vannak még olyan emberek, akik a matematika órán odafigyeltek a határérték számításra. Tehát pontosan meg tudják mondani, hogy akkor az állótőke lekötésnek a költsége mekkora a beruházás költsége, mennyi a tisztítás költsége, a rendszerfenntartási díj, mennyi a szállításai díj, a visszaszállítás díj, a tisztítás díja, és egyszerűen elosztják a használatok számával. Ha a használatok száma végtelen, akkor tudjuk, hogy merre megy a rendszer. Költség szempontjából. Tehát egyszer tudnak számolni. Tehát ott még vannak emberek, akik tudnak számolni. Ezeket úgy hívjuk, hogy zárt rendszerek. Tehát olyan ellátási rendszerek, ahol a szereplők egymással olyan optimumra törekednek, mint mondjuk a Nash egyensúly, hogy mindkét fél számára optimális költségviszony jön létre. Ezt meghaladóan vannak a domináns ellátási láncok, ahol mondjuk egy autóipari szereplő tudja dominálni a teljes ellátási láncot. Oké? Mi van a valóságban? Oda-haza. Otthon. A baloldali ábra az az én könyves polcom alatt lévő szekrényben található elmúlt 12 év Apple doboz termései. Hát nyugodtan tegye fel a kezét, aki otthon nem tette félre a dobozokat. Ez egy 4 fős család. Az egyik doboz az a fekete, az az iPhone 5. Tegnap előtt megnéztem, mikor lefotóztam. Most a 17-nél vagyunk. Tehát ez 12 éve jön velem a szekrénybe ez a doboz. Jobb oldalt meg a 3 nővel élek együtt, a női csizmák dobozai vannak. Körforgásosak. Körbefordulnak minden évben egyszer a nap körül velem együtt. Igen, jönnek velem. Sőt, a saját föld forgási tengélye körül is forognak. Tehát, hogyha visszamegyünk arra az előző ikonra, van életszerűsége ennek az ikonnak, hogy a föld körül forognak. Én nem állítom azt, hogyha veszek 500 000 forintért egy telefont, akkor ne kapjak hozzá a dobozt. Félretés, ne esik. Én nem mondom ezt. De ha nekem a boltba a kezembe nyomnák doboz nélkül felinstallálva, és a fóliát előttem húznák le, én boldogan sétálnék tovább az új telefonommal. Talán még karácsonykor is tennék rá egy szalagot, hogyha szükséges lenne rá. Én megértem, aki ezt így gondolja, és jó magam, amikor megvettem a telefonokat, én is így gondoltam, hogy olyan gyönyörű ez a doboz, vétek lenne kidobni és újra hasznosítani. Egy másik példa a valóság, a kényelem forradalma. Bal oldalt a feleségem podzás szörpének az üvegei láthatók. Minden évben újra tölti, felhasználjuk, fokozatosan használjuk fel, úgy, ahogy még édesapám, édesanyám megtanította, hogy minden hétvégén csak mennyi krumplit vigyek be a garázsból, és melyik krumplit vigyem be a garázsból, és októberben mindig csak annyi krumplit vettünk, hogy márciusig kitartsunk a tavaszi következő akcióig, és újra töltjük az üveget. Jobb oldalt pedig azt látjuk, hogyha elmegyünk egy multinacionális vállalat mellett lévő hulladék gyűjtő szigetre, akkor az edénynek az alján ezeket az üvegpalackokat látjuk. Na most az itt ülők pontosan tudják, hogy 1990 előtt mikor láttak ilyet, ennek 3 formája volt. Az egyik, hogyha valaki szilveszterkor túl sokat ivott, valaki véletlenül leejtette, vagy ténylegesen valami káresemény történt. Nem volt ilyen. Miért van ez? Azért, mert lemegyünk az első vegyesboltba, és ausztrál fehérbort veszünk. Sydney alsóba palackozva. Győrbe terjesztve. Na most ez a palacka 3 dolgot tehetünk. Bocsánat, csak a feleségem egyfolytában SMS térjen, meg az órát figyelem, mert nagyon félek, hogy elcsúszok. 3 dolgot tehetünk. Az első dolog, hogy visszavisszük az üveget Ausztráliába. Tehát amikor arra járunk, akkor betesszük a bőröntbe, és visszavisszük magunkkal. Igaz? Mert ez lenne a legcélszerűbb, hogy hagyjunk helyet a bőröntbe, és csak annyi ausztrál bort iszunk, nem mondom a cég nevét, ahol vesszük, alacsony árak, magas minőség, és visszavisszük magunkkal. A második lehetőség, hogy töltünk bele újra bort.
Ugye milyen meglepő, hogy töltünk bele újra a bort. A harmadik pedig, hogy eldobjuk. Miért a harmadik lesz? Mert a másodiknál a marketing és a közgazdász egyetemet végző, közgazdaságtudományi egyetemet végző marketingesek győztek. Tehát meggyőztek bennünket arról, hogy a sörnek más az íze, ha másfajta palacból isszuk. Én nem iszok sört, lehet, hogy így van, nem tudom. Lehet, hogy a bornak is más az íze, hogyha eltérő palacba töltjük. Nem tudom. De ez másképp nem tudna kialakulni. Csak így tud kialakulni ez a rendszer. Mi is van a valóságban? Tehát, hogy amikor újrahasznosításról beszélünk, mert ugye ez a másik nagy csodafegyver, tehát ha nem használjuk újra, akkor újrahasznosítjuk. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, a fém az nagyon profi módon össze van gyűjtve és újra fel van dolgozva, az üveg már kevésbé. És az üveg azért, mert nagyon nagy a tömege, még összetörve is. Hihetetlen nagy a térfogat tömege. Mi nem falsúról, meg sűrűségről szoktunk beszélni a logisztikában, hanem térfogat tömege. Tehát mekkora az a térfogat, ami szükséges ahhoz, hogy el tudjam azt a tömeget szállítani. A másik pedig, hogy az infrastruktúrája a hulladék összegyűjtő rendszernek és feldolgozó rendszernek, illetőleg a palack újragyártásán nagyon szűk keresztmetszet. Ezért van az, hogy például az Európai Unióban 80%-ot meghaladó az üveghulladékok visszagyűjtése, addig például Amerikában 60. A Távol-Keleten meg még alacsonyabb. A papír, és akkor itt tudok visszautalni arra, hogy nagyon fontos, hogy a szállítási csomagolások közel 2/3 papír, az nagyon jelentős mértékben újra van hasznosítva, amit a korlátait mindjárt meg fogjuk nézni, de ennek az az ok, hogy a szállítási csomagolás az, ami ténylegesen a szállítás során nagy tömegben elénk kerül, és nem tudjuk hova tenni. Muszáj a hulladék edénybe tenni, mert nem tudjuk hova tenni a 150 centis televízorok a dobozát karácsony után. Nem fér el sehol. Tehát muszáj összedarabolnunk és visszagyűjtenünk. És akkor nagyon meglepő a műanyag. 9%. Tehát a polietilen teraftált, tehát a PET palackoknak a tényleges újrahasznosítási mértéke az 9%. 9. A polipropilénnek kedvező, a polietilen, tehát a HDPE, meg a különböző más polimerből készült anyagoknak kicsit jobb, de a PET-nek 9. És miért van ez? Azért van ez, mert egyszerűen az anyag minősége romlik minden egyes újrahasznosítás során. De Veszprémben ezt nem kell mondjam, hát mégiscsak vegyipari hagyományokkal rendelkezik, de itt az utolsó előtti oszlopban látjuk, hogy nagyjából 1/3 ciklus az, amit a műanyag alapanyag kibír. Ugyanis a hőkezelésnek során ezek a polimer láncok fokozatosan veszítenek a fizikai, mechanikai tulajdonságaiban. És nem beszélve arról, hogy nem tökéletesen homogének ezek a újrahasznosított anyagok, szennyeződés van rajtuk, más műanyag vegyületek is közé keverednek. Itt nagyon pici, apró változások is történhetnek, mint amikor a gulyáslevest elsózzuk, hogy ugye van egy pont, amit még úgy érezzük, hogy sótlan, hopp, elsóztam. Most ugyanígy van a műanyaggyártásnál is, hogy ezeknek az anyagoknak a kombinációjából előállított új anyagnak a homogenitását igen pontosan be kell tudnom állítani. És hogyha a kupak polipropilénből van, de bekerül a danáréba, akkor is sokkal rosszabb minőségű anyagot fogok kapni. A papírnál ez egyébként nagyjából ilyen 5 és 7 ciklus. Nagyon meglepő, mert sokan azt gondolják, hogy a papír szinte bármikor újrahasznosítható. Tehát úgy gyűjtjük otthon, hogy ez tuti újra. Nem. Nagyon hasonló, mint a polimer molekula vagy lánc, itt rostok vannak, cellulóz rostok vannak. Azoknak a hossza elkezd csökkenni a darálások után, a különböző kémiai kezelések után, és ha már nagyon-nagyon pici lesz, akkor egy PP fog alakulni, és WC papír lesz belőle, vagy papírzsebkendő. Tehát nem tudjuk ténylegesen csomagoló eszköznek használni már újra azt a papírt. Ezért van az, hogy a papírnak közel csak 50-60% az, ami ténylegesen újra használatra kerül. Ugye nyilván látjuk, hogy az üveg és a fém esetén nagyon kedvező a helyzet, hiszen elméletileg végtelenszer lenne használható alapanyagát tekintve, aztán mindjárt ránézünk, hogy azért ez is kétkedésekre ad okot, de valójában a palackokat akár 20-szor, 30-szor, 50-szer az alumínium vagy fémből készült csomagoló eszközöket több százszor is újra tudjuk használni. Az utolsó oszlopra felhívom mindenki figyelmét, mert amikor az üvegpalacból PET-palacra váltottunk, és a 250 g-ból 25 g-os csomagolást csináltunk, akkor jött a divat, hogy a teljes zacskóból tetrapak csomagolást csinálunk. Erre mindenki emlékszik, hát én még gyerekkoromban teljes zacskós voltam, azon nőttem fel. És
ott pont ugye fordított látjuk, hogy nőtt a tömege a csomagolóeszköznek, tehát nem csökkent, hanem nőtt, de a védekező képessége jelentősen javult, viszont ez a kombinált csomagolás típus gyakorlatilag újra felhasználható, tehát nem lehet újrahasznosítani. Egy ábra, hogy mi ha körforgásban nézzük az újrahasználat és az újrahasznosítás közötti különbség. A nagy zöld az újrahasznosítás, és a világosabb zöld kicsi karika pedig az újrahasználatnak a rendszere. Hogy miért fontos az, hogy valamit újrahasználunk vagy újrahasznosítunk? Ugyanis, hogyha feltételezzük, hogy a környezeti lábnyoma az adott csomagoló eszköznek vagy rendszernek arányos a bevitt energiával, tételezzük fel, ugye nem biztos, hogy mindig igaz, de tételezzük fel, akkor nagyon nem mindegy, hogy én újra gyártom ezt a csomagolóeszközt, vagy újra használom. Mert azt szokták mondani, hogy jó, de hát vissza kell vinni. Hát ha Ausztráliába kell visszavinni, akkor én is elgondolkoznék, hogy újra gyártani. Kényelmesebb. Vagy hogyha mondjuk Veszprémből, nem tudom én itt, akkor Eplénbe kellene vinnem. Mert mindig azt mondják, hogy ha visszaviszem, annak is van egy Google lábnya. Igen, van. Itt az ábrán látható, hogy talán tudom használni, erre kell, vagy ez ilyen 5 és 10% környéki az energiabevitelnek. Tehát a szállítás az 5-10%. Tehát valójában az energiaigény az a gyártásnak van, és az alapanyag előállításnak. Nyilván van egy olyan határ, ami után nekem ezt nem érdemes környezeti szempontból szállítanom. Nézzük egy kicsit a trendeket. Bocsánat, csak egy gondolat erejéig. Tehát azért azt tudnunk kell, hogy ha összességében 50% körül van az újrahasznosítás, akkor a maradék egyébként kint van a hulladéktelepen. Tehát erről erős nagyvonalúan megfeledkezünk. Tehát, hogyha 50% az újrahasznosításnak az aránya, akkor a maradék az valahova azért oda kerül, tehát annak ott kell lennie. Historikus trend. A 20. század elején szinte minden csomagolóeszközünk újra használat alatt volt. 95%-ban, ez a kék vonal. Akkor a újrahasznosításra szinte nem is volt szükség, és a hulladék lerakás volumene a csomagolóeszköz kibocsátás kapcsán 3% volt. Ez egészen átnak olyan pillanatot, hogy 80%-ig fölment. Most 63%-nál tartunk, a globális statisztikák szerint, tehát minden egyes csomagolóeszköz, amit kibocsátunk, annak tömegében 63%-a kerül a hulladéklerakókba. Tömegében. 35% az, amit nagyságrendileg újrahasznosítunk, és van egy nagyon kicsi rész, ami újrahasználat alá kerül, 2%. És akkor itt látjuk a célt jobb oldalt, 2050-ben, hogy mi a cél, nem tudom, hát meglátjuk majd. Hát ez a cél, maximum egy picit tolunk a célon majd, hogyha nem sikerül elérnünk, vagy korábban elérjük, de az lenne a cél, hogy az újrahasználatnak ismét jelentős teret adjunk. Na most az utolsó csodafegyver. Tehát amikor lebomlik a csomagolás. Mert ugye most ez a legújabb, hogy akkor gyakorlatilag tehát gondoljunk úgy a csomagolás, mint egy banánlevélre. Tehát meg kezdenek most már abban az irányba menni a dolgok, hogy olyan csomagolóeszközt adnak a kezembe a boltba, mint amire gyakorlatilag gondoljak úgy, mint egy banánlevél. Hát ez úgyis lebomlik majd. Mert rá van írva, hogy lebomló. Tehát ugye attól bomlik le, hogy rá van írva, hogy lebomló. Ugye, mert most azért nagyon érdekes ez, mert én a diákjaimnak azt mondtam, hogy mikor bomlik le. Tehát, hogy ha én azt mondom, hogy ez 7 nap, 4 óra, 2 perc múlva bomlik le, akkor előtte fel kell használnom. Ugye, ha azt mondom, hogy 6 hónap, 12 nap, 14 óra múlva fog elkezdeni lebomlani, adott körülmények között, akkor azért kell felhasználnom. De akkor mik ezek a korlátok? Hát az egyik az, hogy mikor használom fel, milyen körülmények között bomlik le. Például képes vagyok-e benne 80 fokos levest vinni, mert ha nem, akkor teljesen fölösleges, mert akkor igazából a kocsinak a angyósülésére fog kerülni, tehát hogy nem a dobozba, meg nem a... Ezek iszonyú nehéz, és nem véletlen, hogy nem terjedtek el ezek. Azért, mert a mechanikai tulajdonságaik nagyon szigorú korlátokat fognak a felhasználás során a felhasználónak okozni. Nagyon-nagyon szigorú korlátokat. Tehát ne reménykedjünk ebbe, hogy holnap után a televíziót ebbe fogják küldeni, mert hogyha a PLA-ban van, és 60 fokon indul meg a lebomlás szabályozott körülmények között, akkor az azt jelenti, hogy otthon a garázsban nem bomlik le, tehát hogyha berakom a szekrénybe, és egyébként
Elképzelhető, hogy mondjuk nyáron, magas hőmérsékleten, egy ponyvás teherautó alatt, ahol magas a páratartalom 85-90% és 65-70 fok van, ott viszont lebomlik. Persze, lehet az adagot redukálni, ez lenne a mérnöki optimalizációnak a következő feladata, csak tényleg nagyon röviden van rá lehetőség. Igen, van tér arra, hogy kevesebb csomagolóeszközt használjunk. A telefonnál például az alsó doboz az, amit egy ilyen fésűs, elválasztós hullámpapír lemez dobozban manapság a second-hand piacon alkalmaznak. A second-hand telefonok sem olcsóbbak, mint az újak, de ott már nem várunk hozzá dobozt. Tehát ez egy pszichológiai tényező. Tehát ha másodlagos piacon veszek egy mondjuk 3 hónapos új iPhone-t, nem 600 000 forint, hanem 520 000-ért, akkor már nem várok érte dobozt. Akkor már jó, hogyha nekem így hozzák, hogy egy ilyen fésűs elválasztó gyűjtődobozba. De van egy rossz hírem, tehát hogyha van kereset, akkor van kínálat. Tehát ez, amit ma látunk, ez a parcel delivery system. Tehát, hogy mindent is a világ bármelyik részéről hozzám azonnal. Tehát, hogyha én forrásvizet akarok palackozva az Andokból rendelni, vagy a sziklás egységből, akkor lekattintom és érkezzen meg. Mindegy, hogy mennyi doboz kell hozzám, mindegy, hogy mennyi térkitöltőanyag kell hozzá, jöjjön meg. Legyen az egy gumimacis kulcstartó, de legyen ez egy dél-afrikai válogatott homokszemekből kirakott kis rajz. És ehhez pedig ez kell. Ez kell, műszakilag ez kell. Tehát, hogyha a kereslet megvan, akkor megvan a kínálat hozzá. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, csak röviden áttekintve, és sajnos lejárt az időm, a pirosan szedett oldal az, ami egyszerűen tény. Tehát a mai magyar világ globális gazdasága a GDP növekedésre épül. Kész, pont. Tehát beszélgethetünk arról, hogy nem így kellene, erre épül. Az ellátási láncok azok pedig kihagyják már a logisztikai raktárakat, legyártják a televíziót Széul alsóba, és én kattintok kettőt, és odahozzák Győrbe, a Horgony utcába. Tehát ez a B2C rendszerbe mentünk át. Mi kell hozzá? Nagyon sok átrakodás, nagyon sok szállítás, és nyitott ellátási láncok. Ugye beszélgettünk arról, hogy az iparban az átellátási lánc jól kontrollálható, jól becsülhető, jól dominálható. Addig a nyitott ellátási láncban erre nagyon kicsi a lehetőségünk. És hát a legutolsó a torzfogyasztói attitűd. Ez a torzfogyasztói attitűd. Tehát a konyakos meggyet gyerekkoromban édesapám zacskóba hozta haza a piacról, most pedig legutóbb vettem ajándékba. Nem is nagyon láttam a dobozba a konyakos meggyet, mert csak a dobozt láttam igazából. Tehát egyszerűen ez az attitűd 25-30 év után. Jobb oldalt, amit én gondolok róla, de nyilván nem vagyok ezzel egyedül, hogy a fogyasztás és a volumenek a radikális csökkenésével lehet csak fenntarthatóvá tenni ezt a rendszert. Tehát az nem fenntartható, hogy véges erőforráson végtelen növekedést tervezünk. Tehát ez egy ámítás. Ez egy matematikai képtelenség, vannak itt matematikusok, pontosan tudják. Újra visszakérni az újrahasználatnak. Tehát akár lehetne egyféle sörös üveg, egyféle boros üveg, másfajta címkével. Nem akarok tippeket adni, ellene hat a GDP-nek. Hiszen nem mindegy, hány panaszgyártó üzemen van, hány marketinges dolgozik rajta, hány újrafeldolgozó dolgozik rajta, hány újrahasznosító. Itt több 10 000 emberről beszélgetünk csak a magyar gazdaságban. Észszerű szállítási távolságok. Tehát igen, azért át kell ezt gondolni, hogy szükségesen nekünk ausztrál bort tudnunk vasárnap délután. Minden héten. Minden nap. Mert mondjuk legyenek ausztrál napok. Mondjuk október 8-at tudom javasolni, nem tudom akkor mi van, de lehetnének ausztrál napok? Multidisziplináris megközelítés. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, mindenhol próbálom elmondani, hogy nagyon kényelmes a tudós társadalmunk, jó magam is. Egyszerűen nem vagyok hajlandó mással foglalkozni, csak azzal, mihez értek. És ha valaki más mond az ilyen tudományterületemen ről, más szempontból, akkor jó, de te foglalkozz azzal. Nem ülünk össze, nem beszélgetünk erről közösen egy adott témáról, sem marketingesekkel, sem anyagfejlesztőkkel, sem logisztikusokkal. Nem, a tudós társadalom parciális területekkel szeret dolgozni, mert ott ér eredményeket, ott vannak tudománymértéki adatsorai, ott lesznek sikeresek. Ez a rendszer.
Nagyon nem örülök neki. A marketing és a reklám szerepének az átértékelése. Szokták kérdezni a diákjaim, hogy na jó, tanár úr, értik meg, jó, de akkor én mit csinálnék, hogyha tehát én lennék a mindenható, és lenne egy varázspálcám. Hát biztos, hogy az lenne az első, hogy átértékelném a marketing és a reklámnak a szerepét. Ez nagyon nehéz kérdés, de ez azt hiszem, hogy időszerű lesz 10-20 éven belül globálisan átgondolni ezt majd az emberi civilizációnak. És az edukáció, hogy igen, fontos a logaritmus, mindannyiunknak nagyon fontos a logaritmus, de azért lehet, hogy el lehetne azt is mondani, hogy nem kell mindegyik zsemlét külön zacskóba odavinni a pulthoz, kifizetni. Szóval például lehetne mondjuk 4-5-öt egybe is tenni. És ez viszont a mi felelősségünk. Mert ehhez nem kellene matematikai felsőfokú tanulmányok. Ez a mi felelősségünk, és nem csak a tudós társadalomé, hanem a szülőjé és a generációé is. Ha valaki megkérdezi, hogy akkor most illúzió inkább az zöldcsomagolás, mint valóság, akkor sajnos ez a helyzet, ahogy én el tudom mondani, hogy inkább illúzió, mint valóság. Köszönöm szépen a figyelmet!